Na, ültessünk babot. Jó, ez az. Yeah. Na, hol is van a zsebemben? Á, megvan. Ültessük el. Úgy. Megvan. Úgy. Oj, összekottat a fejük, bocsi. Yeah. Yeah. Hú, Gőfi, jó mozdulatokat tudsz. Oh. Jaj, szegénykém. Álmos vagyok. Fogocskázzunk egyet, jó? Na, tuti nem kapsz el. Nem kapsz el. Kidőlt a fa. Jaj, mi lesz velünk? Ó, egy ötlet. Jaj, szegénykém. Finom, Almali. Ez az. Húzzuk fel. Úgy, bele a cserébe. Meg is van. Úgy, tegyük oda, fotózkodjunk. Yeah! Hol van a fényképezőgép? Hova tűnt? Jó, előbb déktátszóljunk egyet. Yeah! Na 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 na. Cheese! Yeah! Yeah, pura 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 pura